A kollégiumok felől érdeklődött ez a gimnazista az ELTE Szavária Egyetemi Központ aulájában. Ilyesmi is foglalkoztatta a nyílt napra érkezőket, ahol a képzésekről is tájékoztatót tartottak nekik. A szombathelyi felsőoktatás alapja máig a jövő tanárainak és tanítóinak kinevelése, hangzott el. Minden szak képviselője itt van, minden képzés képviselője itt van, amely Szombathelyen található, de nagyon nagy örömünkre szolgál, hogy a Berzsenyi Dániel Pedagógus Képző Központ megalakulásával kiemelten és hangsúlyozottan tudunk szólni a tanárszakokról. A teljes kínálatot felmérhették a fiatalok. Közösségszervezés szak érdekel, igazából szeretek az emberekkel foglalkozni, és úgy szeretek szervezkedni is. Az ELTE-n a történelem tanárszakot néztem ki magamnak, hát egy ilyen kvázi C-tervként. Ebben az évben már másodszor tartott nyílt napot az intézmény, ahol más praktikus tudnivalók is kiderültek. Meg tudjuk támogatni a hallgatókat különbözőféle teljesítmény alapú, illetve szociális ösztöndíjakkal. Pályázati forrásokból van lehetőség arra, hogy a hátrányosabb helyzetű hallgatók is olyan plusz forrásokhoz jussanak, amivel a tanulmányaikat tudják biztosítani. Továbbra is sikeres a gépészmérnök képzés, ahol idén végez az első duális oktatásban részt vett 30 fős osztály. Idén 80 helyet hirdetnek meg 15 cég támogatásával. Akit ez a szak érdekel, annak a közismert február 15-i dátummal szemben január 31-ig kell döntenie a jelentkezésről.